Sziasztok! Zozoka vagyok, folytatom tovább a Cathy Rain című játékot. De nem új játékkal, majdnem arra kattintottam rá. Oké? Betöltés. Ó, a töltési idővel nincs gond a játékban. Hogy csak közben kávézom. Oké, no! Tehát, kedves fiúk, lányok, a megoldás ugye az az, hogy 6 számot kell valahogy találnunk. És amúgy erre is tökre rá lehetett jönni. Egyrésztről, hogy itt van a matematikai könyv. Másrésztről... Note to self. Remember the perfect bouquet consists of 3 tökéletes red csokkol, roses, 3 a blue vörös, violet, and 2 egy kék yellow ibolya tulips. és 2 sárga I've been working tulipán. on my research in the attic at night. I just don't want her to worry. She has enough to think about with everything that's been going on lately. With Sharon and Kathy. Jó, mert ezt már leállíthatjuk. És hogyha megnézzük a könyvet, akkor láthatjuk azt, hogy vannak ilyen színes könyvjelzők. Vörös könyvjelző, kék könyvjelző, sárga könyvjelző. És ugye itt most már rájöhetünk arra, hogy mi a megoldása ennek. Tehát 3 vörös, és szerencsére ez nincs itt prim számokról van szó. Nincs túl bonyolítva, mert 2, 3 és az 5-ös a jó. Illetve utána mit is mondott? Egy kék, ugye? Jaj, sorry. Fibonacci sorozat, számok, ezt nem is tudom mi ez amúgy a Fibonacci számok. Én hát mondtam, hogy szeretem a matematikát, de nem vagyok egy nagy matematikus, vagy matekos. Fibonacci számok. Nem volt valami, hogy Fibonacci sorozat? Jó, nem tudom. Oké, mindegy, egy kék, ugye? Az pedig az 1-es, és akkor sárgából meg ugye 2. Ez pedig a pi-nek a értéke, ami azt jelenti, hogy az még a tizedes utáni szám is kell, tehát 31. Én ezt már úgy felírtam, amikor megoldottam a XP-s gépen a feladványt, jó? Nem azt mondom, hogy azonnal rájöttem, mert először nem figyeltem föl a könyveknek a könyvjelzőire, csak amikor visszamentem és jobban megfigyeltem a képernyőt, akkor vettem én is észre. De hogy is van? Pillanat. 2, 3, 5, ugye? Valahogy így. 2, 3, 5, és akkor 1, és a 31. 1 és a 31. Ez az. Most hallottuk a kattanást. Szuper. És itt csak ez a sárga boríték van benne. A thick yellow envelope. Oké. It's the envelope I found in the briefcase. Így van. Nem? Nem, jó, tehát akkor nem érdemes kombinálni. Let's see what's in here. There were 2 pictures, a newspaper clipping, a key, and a tape inside. Ja, és ez nagyon tetszik. Ezek a megoldások. Amire például nem jöttem rá, hogy a kis kulcs, ez mi a francot nyit? Tehát ameddig eljutottam a játékba. Van egy újságkívásunk, mikrokazettánk, és ez a túl exponált kép ennek a megoldása majd rohadt jó lesz. Looks overexposed. I can't make much out. I think I see trees in the background, but most of the picture is just bright white. There's probably some way to enhance this back at school. Így van. I'll figure it out tomorrow when ezért I'm back. nagyon jó, hogy megkapjuk a mankót, a segítséget, hogy oké, most ezzel nem foglalkozzunk. Meg a kombinálás. Grandpa in uniform with 2 other men. Something is handwritten on the back. Flight tree. 241. McConnell Air Force Base, 1941. Tragic drowning in Conwell Springs. In early morning on Sunday the 14th, a teenage girl found dead in Conwell Lake.
The girl is survived by her mother, father, and younger brother. The funeral service will be held at Conwell Cemetery on the 21st of July. The notice is dated July 15th, 1975. Egy nagyon fontos a dátum. Tragic story. I wonder why Grandpa saved this. Dátum és illetve, hogy hány éves lányról van szó. Oké. Ja, és akkor meg is kaptuk itt a újabb párbeszédi lehetőséget. Itt volt még valami, nem? It's a small key, fairly modern design. No identifying tag, unfortunately. Tehát eddig ezt nem jutottam el, hogy ezt tudjam használni. I wonder what this unlocks. Én is. Minden büdös francéz. Oké, ja, várjatok, mert van nekünk egy mikrokazetta. Standard microtape labeled answering machine. It should play fine in Mr. Dicto. Basszus, mi annak volt a sorozatnak a neve? Twin Peaks. Ott a Mulder ügynök az ilyen mikrokazettás diktafont használt ő is. Oké, mikrokazetta, elgondolkodik. The tape I found in the briefcase. It seems that it was used in an answering machine at some point. Így van. És akkor azt mondom neki, hogy kombinál. És berakjuk a diktafonba, és meg is hallgatjuk. You've reached the Rain residence. Tehát ezt a házat, Rain rezidenció. Hello, Joseph, Mrs. Rain. It's me, Charles. I thought I'd give Ez you direkt a call. angol. Erica just had her firstborn. It's a boy. Thankfully, he looks nothing like his father. Listen, I was thinking maybe you'd like to come and visit. And what about your little Kathy? Maybe she wants to see the baby. Well, anyways, hope to see you soon. All the best. Bye. You people make me sick. We're never coming back. Don't call, don't write. Ez If you ever szerintem... try to contact us, I will call the police. Ez szerintem a Kathy-nek a szülei. Hát egészen pontosan anyja lehetett. It's me, Cocky. It happened to me too. Kaptunk egy csomó And infót. I'm not going to tell any of those bastards. They got it all wrong. You're the only one I trust now. Just call me back as soon as you can. Oké, na és akkor ennyi. I wonder who this Cocky is. Ez az. No, és hogy miért volt angol az a szöveg, ugye, mert azt hogyha azt lemagyarosították volna, akkor azt nem tudjátok megoldani a puzzle vagy logikai résznél. Jó? Tehát ennyi. Tehát direkt az angol. Jó. Ugye nincs itt más semmi. Oké, mindent megnéztünk. Jó. Go vissza a nagyihoz. Várjatok. Most már lehet, hogy ezt igénybe kell vennünk. These should come in handy when I need to make calls. Így van. És itt van egy telefonunk és egy telefonkönyvünk is. It's a phone book, Conwell Springs Tök jó County. megcsináltak, ezt annyira imádtam ezt is. I should be able to use this for looking up phone numbers of people or places in town. Nagyon jó. Ezt imádom. Oké. Rákattinthattok. Nem csesz le a játék, de ugye... Nothing like... Így van, tehát semmi értelme nincs. Alright, got it. Így van. Itt viszont megkaptuk a McCannal légibázisnak a számát. Rákattinthatunk. No result. Rákattinthatunk. Nem érdekes. Végeztünk ezzel. Felesleges. Jó, van 2 számunk, gyerekek, és fölhívhatjuk a kollégiumi szobánkat. Hi, this is Eileen speaking. Hey, it's me, Kat. Oh, hi, what's up? És beszélhetünk vele a nyomozásunkról. I don't need to ask her about that. Aztán vagy nem, persze. I don't need to ask her about that. I'm trying to track down this young girl who drowned in the lake here. Okay. How hard can a dead person be to track down? They tend to stay in one place, you know.
Ha, very funny, E. I don't even know her name, just when she died. Oh, well, there must be some way to connect a name to that date. Yeah, maybe. I'm trying to find this guy, but all I have is his nickname, Cocky. Well, what do you know about the guy? Not much, just that he reached out to Grandpa for help. Quite desperately, I should add. Huh. Have you tried asking your grandmother about it? Now that you mention it, I haven't. Probably should. Nagyon tetszenek ezek a morzsák, amik így el vannak itt-ott helyezve. Okay, gotta go. Talk to you later. Bye, Kathy. Persze megcsinálták volna azt is, hogy... Vagy megcsinálhattam volna azt is, hogy egyből a nagymamához megyünk, de mindegy. De szerintem ez így jobb volt, mert ugye rá tudunk kérdezni a McKenna légbázisra. Legfeljebb ide még visszajövünk. De most akkor egyelőre a nagymama fog következni. Oh, hello, dear. Aztán lehet, hogy persze majd vissza kell ide megint jönnünk hozzá. Na jó, majd kiderül, már nem emlékszem rá. Mind if we talk for a bit, Grandma? Not at all, dear. What's on your mind? Basszus, majd akkor lesz sok beszélgetni való, mikor nagyon sok info itt összegyűlik, meg lent is ugye gyűlnek a tárgyak, és elmegyünk egy új személyhez, és azokat így mindet végig lehet kérdezni. Hú, basszus kulcs. Oké? Okay? Can you tell me anything about McConnell Air Force Base? It's not very far from Conwell Springs. Joseph was stationed there for some time during the war. I believe they're still training young pilots there today. So, when did Grandpa enlist in the Air Force? Oh, it was barely past the honeymoon when Joseph left to fight in that terrible war, together with his best friend Charles and my brother Andrew. Those were nerve-wracking years. I was so worried I thought I would burst. Every short visit from Joseph was a joy, but he kept going back to the front, to my great dismay. When I told Joseph about being pregnant with your father, he finally realized that enough was enough. He had done his duty. Shortly thereafter, he returned to a quiet farmer's life in this very house, helping your great-grandfather with the crops, until he passed. Do you know anything about a young girl drowning around here? Oh, yes. It was the saddest thing. She was only 16. We never really knew the family. They preferred to keep to themselves. Do you remember the name of the girl or her family? I'm awfully sorry, dear. I just can't recall. That's okay, Grandma. I was just wondering why Grandpa would have wanted to save this. Joseph was always affected by the tragedy of others. Perhaps he wanted to do something for the family. In any case, he didn't speak to me about it. Okay. Does the nickname Cocky mean anything to you? Sounds vaguely familiar. It reminds me of the aviator call signs Joseph and his friends gave one another. Joseph was vigilante. I can't count the number of times he got into trouble for breaking the rules. To this day, I have no idea how he always managed to land on his feet. Must be hereditary, given the things I've gotten away with. Every time I wake up, I am genuinely surprised that I'm not in jail. I'm sure it's not that bad, dear. But to get back to the subject, you don't have any idea of who this Cocky is? I'm afraid not, but the Air Force might be a good place to start. I don't see a reason to ask her about that. Nem baj, csak ne legyen inaktív. Do you recognize this key, Grandma? I found it in the attic. I'm afraid not, dear. Do you know anything about this story, Grandma? Már kérdeztük ugye a párbeszédnél, de itt is Not much, dear. megkérdezzük. It was the saddest thing. The girl was only 16 years old. We never really knew the family. They preferred to keep to themselves. Do you remember their names? Ugye, szerintem ugyanazt mondja el. Let me think. I'm awfully sorry, dear. I just can't recall. That's quite all right, Grandma. I was just wondering why Grandpa would have wanted to save this. Joseph was always deeply affected by the tragedy of others.
Perhaps he wanted to do Azt in any case. elskippelem. Okay. Igen. Look at this photo I found in the locked briefcase. Goodness, I haven't seen that picture in years. This was taken when Joseph was stationed at McConnell Air Force Base. That's him right there on the left. Itt What about the other two? ahogy lereagálta, hogy that's him, tehát hogy nagyon jó volt itt a szinkron. Tehát, hogy tényleg, mintha előtte lett volna a fénykép, és ó, azt fölismerem. Hú, ez nagyon jó. Taps, taps. Nem tudom, ki volt a nagymamának a szinkronja, utána kéne nézni, mert ez így nekem így föltűnt, értitek, tehát hogy nagyon jó volt. What can you tell me about Charles Wade? Charles Wade. Well, I do know he has made quite a name for himself since he and Joseph went to war together. Apparently, he came up with some brilliant piece of engineering for the airplanes. They use it everywhere now. Any idea how to get in touch with him? I'm afraid not, dear. I haven't seen him for years. He and Joseph grew apart before you were born. Any particular reason for that? Oh, not that I know of. Ugye az üzenet rögzítőn, ugye őt hallottuk. Csak úgy tudtuk, hogy Charles. Oké, és akkor ez jön. Grams, can you tell me anything about this picture? It looks awfully bright. Perhaps something was wrong with the camera. Yeah, maybe. I should try to figure something out tomorrow at the university. Itt megint megkaptuk a infót. Ugye ezt még el sem mutat... De jó, ezt már megmutattuk, bocs. Lejöttem ugye időközben. Oké. Bye, Grandma. I'll be back later. So long. A nagyival végeztünk. Hát már mint hogy beszéltünk vele. Vissza ide. Akkor jó, akkor mégiscsak ide vissza kellett jönni ide, vagy vissza kell ide jönni. Vártok a telefonkönyv... Basszus. Szerintem nem lesz ott semmi. Így van. De rá kell kattintani. Damn, no Charles Wade in here. Was worth a shot, but Hiszen being rich and famous and all, I guess he's a got tehát amikor játszottam a játékot, én ezt megcsináltam. Wade Industries either. Ez a But it was logikus. kind of a long shot for them to have an office in this small county anyway. I should try to get a hold of him some other way. Oké, de viszont nem kaptunk új infót. Nope, couldn't find. Így van. I got that number already. Nem. Jó, oké. És akkor telefon. Ez az, és akkor a McConnell légibázist fölhívjuk. McConnell Air Force Base, how can I help you? Hi. I was just wondering if you had time to answer. Aztán mondom, lehet, hogy questions. vissza kell mennünk a nagyihoz. Sure thing, ma'am. Ask away. Majd kiderül. Mindegyiket itt is érdemes végigzonkorázni. Do you know anything about what happened to Joseph Rain in 81? I know that he was no longer stationed here at the base at that time. He'd left the Air Force decades earlier. But as a Conwell Springs citizen, sure, I've heard the rumors just like everybody else. How he was found by the sheriff all messed up, walking out of the woods with some kind of unexplained brain damage. Any theory as to what he was doing out there? I'm afraid not, ma'am. But I'm positive that it had nothing to do with this base or our operations here. Okay. What can you tell me about his service at McConnell? Well, Joseph Rain is a legend around here. His pile of medals weighs more than my car. I was fortunate enough to meet him before he suffered his injury, and I must say, what an inspiring man. I'm positive that he would have made General if he'd stuck around. Any idea of why he quit? He looks so happy in the pictures from the war. Oh, your family, ma'am? Granddaughter. Well, then I'm sorry for your loss. I heard about his recent passing. Appreciate it, buddy. So, about him quitting. I shouldn't speak ill of the dead, but Köszi, haver. we're broken. PTSD. Me? I don't think so. When I met him, he had this aura about him, like he wasn't afraid of anything. Maybe it was his guilt. He ended a lot of lives, but that's just me speculating. Gotcha. Thanks for the thoughts. Jó. What can you tell me about McConnell Air Force Base? This is one of the oldest Air Force bases in the U.S., established during World War I. The main purpose of it is to train fighter pilots. The McConnell Flight School is well-renowned all around the country. In the late 80s, the school started accepting a limited number of civilian applicants due to the high demand.
Some of the most famous dogfighters in U.S. history, such as Ethan Fireball Jenkins, Joseph Vigilante Rain, and Brett Xavier Myers trained at this very base. Charles Wade, the great industrialist, did too. Some claim that many of his revolutionary ideas came from the former chief mechanic here, the late Niles Bloom. Interesting. Thanks for the history lesson. What can you tell me about... This is one of the main purpose. In the late 80s, some of the most famous dogfighters in U.S. history, such as Ethan Fireball Jenkins, Joseph Vigilante Rain, and Brett Xavier Myers trained at this Lehet, hogy itt lesz az a kukis Charles Wade, the great industrialist, hívójelű, de... Some claim that many of ugye his nem volt ott, revolutionary mindegy. ideas came from the former Nem, chief nem volt ott mechanic pont. here, the late Niles Bloom. Interesting. Jó. Thanks for the history lesson. Szerintem, ha ezt mondta volna, akkor itt meg kellett volna jelennie, hogy ezt beazonosítottuk. I don't see a reason to ask him about that. Semmi baj. Do you recognize the aviator call sign, bocs. Cocky? Hát itt is rá is tudunk I kérdezni. know all the call signs here, and I'm positive it's not one of them. Rá is tudunk This kérdezni. isn't current, though. It might have been used as early as World War II. Oh, that's unfortunate. We don't keep any official records of call signs. The only option I can think of is to get a hold of somebody who was around back then. Any suggestions? The only person I can think of who is still alive would be Charles Wade. All right, thanks. My pleasure, ma'am. Anything else I can help you with? I'm trying to get a hold of Charles Wade. Would you happen to know how to reach him? I'm sorry, ma'am, but Charles Wade is a public figure. He has explicitly asked us not to provide his contact details to anyone. Is there any way you can make an exception? I really need to talk to Mr. Wade. No can do. I can't really help you out unless you have some sort of official business. Oké, és akkor ez szerintem az informatívabb. I do have official business. I'm Deputy Reagan. I'm calling from Conwell Springs Sheriff's Department. Nice try. You know what caller ID is? You can clearly see that you're not calling from the station. Goodbye. Damn, I can't pull that off if I call from here. Igen. Így is rá lehet jönni, hogy mi a megoldás, de ugye el kell mennünk a rendőrségre, és akkor ott a helyettes, ugye aztán ott volt a telefon, és akkor fölhívni őket. Jól van, na várjatok, ez így akkor megvolt. És akkor nézzük mi is végig. Tragic drowning in Conwell Springs. Igen. In early morning on Sunday the 14th, a teenage girl found dead near Conwell Lake. The girl is survived by her mother, father, and younger brother. The funeral service will be held at Conwell Cemetery on the 21st of July. The notice is dated July 15th, 1975. Oké. Szerintem az a logikusabb, hogy elmegyünk. Lehet, hogy így is csináltam, sőt, nagyon valószínűleg, hogy így csináltam. Hogy elmegyünk a rendőrségre. Én már tudom persze, hogy hogy lehet rájönni a... Hogy tudjuk kinyomozni a vízbe fulladt lánynak a nevét. De csak várjatok, először beszélünk a Lennyvel. Amúgy a sheriffel is lehet beszélni. Hey, Lenny. De általában ő mindig mérgelődik. Na nézzük csak. Nah, I don't want to ask him about that. Hey, Lenny, do you remember anything about a girl drowning around here? Yeah, I remember my mom telling me about that. I was like 6 at the time, though. Do you remember her name? Oh, man. Not really. I was so little. I think it was something with an L. Linda? Laura? Something like that. All right, I'll keep looking. Pillanat. Nah, I don't want to ask him about that. Nem baj. Nah, I don't want to ask Nem him. baj. Ezt ugye meg már... Ja nem, de hogy nem I voltunk probably itt. shouldn't. Jó, semmi. I already asked him about Már that. megkérdeztük tőle. Hey, Lenny, do you recognize these men? Not really. Sorry. Semmi gond. I don't want to show him that. I don't want to. Oké. Hát... Hát ez I úgy don't wanna ugyanaz, show. így van. Jó. Ez pedig nem. Akkor vissza. Well, Vele gotta go. most... See ya.
végeztünk. Megnézzük a sheriffet is, fiúk. De mondom, hogy ő általában mérgelődni szokott, de ugye, tehát hogy ez most a végigjátszás, tehát természetesen én idejöttem az XP-s gépen, és beszéltem vele, hiszen nem tudtam, hogy kitől milyen infót kapok. Hát újra. I don't need to ask him that. Szerencsére nem rabolja az idejünket a játék nagyon. 16-year-old girl? You have a memory problem? I told you I haven't been working here that long. Besides, even if I did, I wouldn't tell you. Juvenile cases are a sensitive matter. Oké. I don't need to ask him that. Semmi baj. I don't need to ask him. Semmi baj. I probably shouldn't. He might ask where I got it from. Oké, semmi baj. Do you know anything about a drowning here in 1975? The victim was a young fog, girl. ugye? You have a memory Igen, besides, jó, even if... hagyjuk. He's new in town. I don't think... Oké. I don't want to show him. Oké, jó, akkor vele is That's végeztünk. all for now. Tehát mondom, én ezt a XP-s gépen ugyanúgy végzongoráztam. Illetve jobb, hogyha beszéltek vele, vagy beszélünk vele, mert ne legyen aktív az a párbeszéd. Oké. How can I help us? Megint kénytelenek vagyunk a csavargónak segítségét kérni. Hey. Hi there. Could you distract Lenny again? Sure, I needed to puke again anyway. Good to know. Guess what? He's having some kind of fit in there. Not again. Here we go again. Oké. Maybe there's something in here about that drowning. Nope. Looks like I'm gonna need her name. Ó, basszus kulcs! Ó, akkor mégiscsak... Oké. Jobb lett volna, ha idejövünk a másik helyszíntől. Jó? Se baj, ha itt vagyunk... Használjuk a telefont. Kurva élet, ez basszus gyerekek, ez úgy kiment a fejemből, hogy ez itt persze, hogy nem fogjuk megtalálni. Telefon. És akkor a... Ugye innen fölhívjuk a McKennelt légibázist. Akkor basszus kénytelen leszek ide visszajönni. Elfelejtettem, de hülye I vagyok. was just wondering if you had time to answer a few questions. Kurva élet. Sure thing, ma'am. Ask away. No, és akkor Charles Wade. I'm trying to get a hold of Charles Wade. Would you happen to know how to reach him? I'm sorry, ma'am, but Charles Wade is a public figure. He has explicitly asked us not to provide his contact details to anyone. Is there any way you can make an exception? I really need to talk to Mr. Wade. No can do. I can't really help you out unless you have some sort of official Így business. van. Amúgy szemöldök piercingje van a csajnak. Ez még nem tűnt volna föl. Igen, tegyük úgy, mintha I zsarolnál. do have official business. I'm Deputy Reagan. I'm calling from Conwell Springs Sheriff's Department. I can see that you're actually calling from the station. You say you're a cop? You don't sound like a cop. Na, What the hell is that supposed to mean? mit képzel? It's just because I'm a woman, right? Women don't belong in law enforcement? Is that what you're saying? That's so sexist. Now that's hardly what... Do you have any idea what I have to go through every day? Nobody takes me seriously. The dirty looks, the sexual innuendos, Relax, okay? I'll check the files. It's 555-7641. Thanks, buddy. És fel is hívhatjuk egyből. Wade residence? Hi, this is Kathy Rain. I'm calling for Charles Wade. He doesn't live here anymore. What's this about? What do you want with my father? I'd just like to have a quick word with Mr. Wade. It's about my grandfather, Joseph Rain. You're 20 years late, girl. My father has neither time nor energy to deal with you people. But
conversation is over. Unless my father explicitly says he wants to talk to you, it's Ez az not going to érdekes. happen. Ha csak apám nem What a mondja stuck-up, kifejezetten. overclass witch. Well, she hasn't heard the last from me. I'm going to talk to that old man one way or another. Oké. Basszus kulcsa. Ezt elrontottam. Itt ugye semmi nincs. I got the key already. I don't... Oké, akkor menjünk. Jó, igen, ezt elrontottam. Teljesen látszik, hogy nem koncentráltam oda. Hiszen kevés az infók, nem tudunk infót. Temető gyerekek. És meg kell keresnünk a sírt. Én most nem kattingatom majd végig az összes sírt, jó? Tudom, hogy hol van. De igen, tehát az a... Ugye nagyjából tudjuk, hogy L betűs a név. Illetve az életkor és a rendőrségi jelentés alapján ugye... Tehát, hogy mikor halt meg, azt megtudjuk. Illetve a születését is így természetesen megtudjuk. Tehát, hogy mikor halt meg, azt tudjuk, és a életkor alapján meg, hogy mikor született. Erre úgy egyszerű volt rájönni. Na és akkor itt van egy érdekes dolog. A little boy. Maybe 5 or 6 years old. Ami nem tudom basszus, hogy mi lesz. De a haját nézzétek meg a kis Hey kölyöknek. kid, how yourself? What are you doing? Nagyon hasonló. Huh, I like you, kid. És ezért gondolom You're azt, not hogy here ez nem alone, emos, right? csak ilyen a haja. Where's your mom? Oh, she's Mint ahogy around. neki is, ilyen a haja. I don't see her. You must be blind or something. I'll go look for your mom, okay? Don't go anywhere. Whatever. És ugye volt már ilyen utalás a fényképeknél a nagymamának, ahol van ugye ott a nappaliában. Szóval érdekes. The grave is brimming with flowers. De hogy ez mi lesz? Ezt még mindig nem I'm gonna tudom. find out what happened to you, Grandpa. I promise. Jó, akkor hogyha megint I should beszélünk go vele. look for his mother. Jó, semmi. Ja, most akkor a kisfiút zárjuk le. El kell jönni idáig. I shouldn't leave while that kid is alone. Kid? Hops. Guess you Persze found ugye his lehet, hogy erre is el lehet menni. Itt most mi nem tudunk erre elmenni. Igen? De természetesen akár arra is elmehetett a kisfiú. Oké, és akkor... Itt van. Alright, this is the right date. Looks like her name was Lily Myers. I should try to get a hold of her family. Oké. És... szerintem most azt fogom csinálni... Mindenféleképpen el kell mennünk a rendőrségre. Ó, basszus, várjátok, hogy csináljam. Szerintem elmenjünk akkor a rendőrségre vissza. Megszerezzük az aktáját, most tudjuk a nevet. És akkor valószínűleg, hogyha... Ó, basszus, várjatok. Lehet, hogy mondjuk már meg fog jelenni itt az új helyszín. Na jó? Tehát rendőrség. Na arra gondoltam, tudjátok, hogy elmegyünk a nagymama házába, a nagymamáról beszélünk. Most már ugye megvan az plusz a név, a telefonkönyvet megnézzük, stb. Most akkor megint... Tehát, hogy inkább ide jövök. Hey. Hi there. Could you distract Lenny again? Sure, I needed to puke again anyway. Good to know. Szerintem már... Jó. Délelőtt már nem tudok még egy felvételt csinálni. Ja, megvan. A mai nap basszus szeretnék eljutni a... Guess what? Addig a pontig. He's having some kind of fit in De there. hosszú, még így is hosszú basszus. Tehát ez volt már egy órás, és most a másfél óra játszom a játékkal, basszus kulcs. Okay, there's gotta be something in here about Lily Myers' death.
Ó, beszélhettünk volna először a sráccal. 1975, és ugye mi már akkor nem voltunk itt. Hiszen nem tudunk róla mi semmit. 1975, 7. 14, hajnali, utólag 18. A mentőszolgálatot egy Conwell-tó melletti lakos hívja, aki jelenti, hogy egy 16 év körüli fiatal nőt talált holtan a vízben lebegve, feltehetően befulladt a tóba. Ugye 75, tehát 81 előtt járunk jóval. 75. 7. 14 kicsit később, a rendőrök megérkeznek a helyszínre, a mentők úton vannak, a köd miatt késnek. A holttest teljesen fel van öltözve, és nincs nyilvánvaló jele idegenkezűségnek, az esetet véletlen balesetnek nyilvánították. Ami lehet nincs. A lakás átvizsgálásakor egy búcsúlevelet találtak, amely megegyezett az áldozat kézírásával. A szemtanúk korábbi mentális problémákról számoltak be. 75, ugyanaz, csak később, a mentősök végre megérkeznek, a lányt az egészségügyi személyzet halottnak nyilvánítja és a városi hullaházba szállítja. 2 nappal később a halott kép jelentése megérkezett, a halálok a fulladás, külsőleg nincs jele küzdelemnek, öngyilkosság megerősítve. Jól van. Hát annyira nincs jól. Looks like somebody did a Virginia Woolf. I wonder if there's more to ez amúgy nem tudom mire lehet utalás, ez a Virginia Woolf. Ugye nincs itt semmi, ami nekünk kell. Így van. A telefont nem kell használnunk. Tudunk ilyenkor így beszélni a sheriffel? És most... I should use this time to poke around. Jó, oké, bocs, akkor semmi. Az a baj, hogy itt ilyenkor igazából nem tudok mit csinálni, tehát nem enged be. Na, hol van? Csak annyit tudok csinálni, hogy elhagyom a környéket. Ó, basszus kulcs. Jó. De jövünk még ide-vissza persze a rendőrséghez sokszor. Oké. Nem jelenik meg az új helyszín, tehát akkor Rain Residencia. Beszélünk szerintem a... Várjatok, nem is tudom mit csináljunk. Szerintem egyből idejük a telefonkönyvhöz. És akkor megpróbáljuk megkeresni. Most már a név alapján. She's been dead for 2 decades. I could try to find someone in her family, but de megvan. full name. Lily Myers. Basszus, nem áll. Akkor kurva élet. Akkor mégiscsak szerintem a nagyival kell beszélni. De aztán lehet, hogy még vissza kell mennünk a rendőrségre is. Ó, Istenem. Na hát igen. Oh, hello dear. A sok mászkálás és próbálkozás. Mind if we talk for a bit, Grandma? És még... Not at all, dear. What's on your mind? Teázik. I found out that the drowned girl's name was Lily Myers. Ring a bell? Oh, yes. Oh, how could I forget? Na jó, akkor itt már meg lesz az új helyszín. Lily and Nathan. Do they still live around here? Mother and son do. I see them in town from time to time. They live somewhere near the lake. But not the father, Jack, was it? No. He disappeared not long after Lily took her own life. I see. Do you know how I can reach the family? Not really, dear. Like I said, jó, mielőtt kimenjünk az ajtón, azért ránézek a telefonkönyvre. I don't see a reason to ask her about that. Kurva élet. Nem, vártok, van itt valami? I don't want to show her that. Nem, ez meg már volt. Well, gotta go, Graham. Talk to you later. Bye, Kathy. Teázik a nagy. Tehát telefonkönyv. És remélem most már meg lesz az a helyszín. Ott van. Várjuk, Myers család. Alright, found an address. Így, ez az. Új helyszín hozzáadva. Másit nem kell hívnunk nem kell hívni senkit. Menjünk az új helyszínre. Mi mindig ez kérdésre? Nem mint a zavarna. Tök jó. Kérdem, kellemesen ma megcsinálva. Álmosító, nyugtató.
No, van egy új helyszínünk, fiúk. Ezt nézzétek meg, ezt a helyszínt, vagy ezt a részt. Oké, és akkor... Conwell Lake, where Lily Myers met her demise. Oh, gee, I would, but I forgot my swimsuit at home. Thick, dense forest. What were you doing out there, Grandpa? És itt térdig vizes volt. Oké, It's totally overflowing with cigarette butts. Somebody around here is a chain smoker. We have something in common. Good to know. There's a ton of discarded cigarette butts. Somebody around here is a chain smoker. Yo. We have something in common. Good to know. I can see someone moving inside. Okay. Ennek nem tudom még, hogy mi szerepe lesz például. Tudja, hogy lesz valami szerepe. Not too chilly, thankfully. Amúgy teljesen kellemes. Mert elveszőmérő, tehát valamikor erre szükségünk lesz, de hogy mihez kell, gyerekek? Fingom nincs, basszus. Yes? Can I help you? I hope so. My name's Rain. Kathy Rain. Joseph's girl. The one they sent away. Yeah, that's right. Well, what do you want? I had some questions about your daughter, Lily. Well, you know what? I don't have any answers, girl. Lily was precious, special. Lily died. That's all there is to it. My grandfather came to see you, right? To ask about her? Maybe he did. I don't see how that's any of your business. I'm not asking for much, Mrs. Myers. Then clearly you have no idea what it's like losing a child. Goodbye. Oké. Na, semmi gond, mert ugye megtudtuk azt, hogy dohányzik. Valószínűleg a nő. Won't you ever give up? Care to join me for a smoke, Mrs. Kínáljuk Myers? cigivel. Well, I'm gonna have to think about it. És amúgy tök egyszerű. Corley cinders. Extra long. You got taste. I'll give you that. Well, I suppose one smoke can't hurt. And that's when he realized it was his own bong. Oh my, oh now that was a good one. You know what, Kathy? You're okay. Sorry for being such a cranky old bag before. I get a short fuse when I run out of smokes. Now that's an understatement. Good thing I had my morning smoke, otherwise we would have had a fist fight on our hands. Oh, it's getting chilly. Why don't we head inside? Sure, let's go. Now, this here's my boy Nathan. He's special. Nate, be polite and say hello to Kathy. Hi, Kathy. Hi there, big guy. Ó, hát nem is egyszerű. Az eufemizmus olyan megfogalmazás, amely az eredeti fogalom bántó, sértő vagy szókimondó jellegét enyhíti. Jó, ezt is tudom, basszus. Kb. 10 percig után úgyis elfelejtem. Na, akkor nézzünk körül, srácok. Very lifelike. Contrary to popular belief, I don't believe the owls are more than what they seem. Yet another burial ground for those sweet, addictive, not to mention cancer-inducing sticks of tobacco. I'm a huge fan. It's Nathan, Sue's mentally disabled son. What you doing, big fella? Drawing. Oh yeah? What are you drawing? The nice red man. You mean Santa? No, the nice red man. Now, what did I say about raising your voice at strangers? Sorry, Mama. I'll be nice. The red man is nice.
Don't mind him. He gets so absorbed in his drawings thanks to that wild imagination of his. Just like his sister. Sejtetjük, hogy valószínűleg nem lesz. Tehát, hogy nem fantázia. Jó. Nice painting. It's signed L.M. Lily Myers. I can smell something cooking. Elk, by the looks of it. They're fairly common in Conwell Woods. Jó, azért végignézem megint. Oké. Sue has nailed the tomboy look. I like it. Ő is hiszik valami. So you wanted to ask me about Lily? Yeah. Do you mind telling me what happened when my grandfather came to see you? Well, he knocked on my door a few years after Lily had passed away. I didn't know Joseph too well myself, but I'd heard of him and the good he'd done for the other people around here. So I let him in. He started asking a bunch of questions about Lily, like if I was absolutely sure that it was suicide. And what did you say? The truth. That she was depressed and had been for a long time. I had no doubts about what happened. All right. Anything else? Well, he was weirdly curious about her paintings. Lily painted? Yep, that's one of hers right there on the wall. I see, it's beautiful. So, in what way was he curious? He asked if Lily had painted anything odd or strange. I didn't really get what he was after, but I let him have a look at her work. He spent some time browsing through them, and then he wrote something down on a piece of paper, thanked me, and left. Huh. Any idea of what he could have seen? Not really. I had the paintings all lined up. Could have been any of them. Would you mind showing them to me? Well, I would if I could, but this is the only one I have left. I sold the rest many years ago to this weirdo art collector. Oké, na srácok, hát és akkor itt hajrá. Do you know anything about what happened to my grandfather? Basszus, How he ended up in a hátra. wheelchair? Stroke, wasn't it? At least that's what I heard. Not necessarily. There are some divided opinions about it. Now that I think about it, that whole ordeal happened to him not long after he came here. How long? A week, maybe, at the most. Okay. I don't need to ask her about Okay, that. jó, így van. Mind telling me what Lily was like, Sue? I'd be happy to. She was Nathan's older sister by 2 years. Lily was like any girl growing up, normal, happy, talking about school, boys, and whatnot. And she and Nathan were close back then, always playing together in the woods. When Lily was 10, she started drawing, always doodling on just about anything she could get her hands on. We didn't have much, really, and so she used what she could. Once I even caught her scribbling on toilet paper. On her 12th birthday, we gave Lily a thick sketchbook with an assortment of pencils. She was ecstatic. That was the happiest I'd ever seen her. From that day, drawing became her life. Eventually, her art teacher at school helped her to get started with oil painting. When Lily was 15, something changed. At first, I thought it was just usual teen angst, but no. Egy évvel a halála előtt, something different. 15 éves. She started going out, disappearing for long periods of time. She locked herself in when painting. She never used to do that. I tried everything. Counseling, support groups, antidepressants. Nothing worked. About a year later, she just gave up. And, well, you know the rest. I'm sorry, Sue. That must have been unimaginable. Thanks, darling, but it's been a while now. I've learned to live with it. Okay. I don't need to ask her about that. Does the name Charles Wade mean anything to you? Oh, he's some big-time businessman, ain't he? Yeah, he owns a large company. That about sums up what I know about the fella. Ó, basszus kulcs. Pillanat. What do you do to support the two of you?
little bit of this and that. Got me some cash saved up, too. Nathan helps out when he can. What happened to your husband, if you don't mind me asking? You could say he didn't quite cope as well as I did with what happened to Lily. He got himself a death wish after what happened to her, started drinking and getting into all sorts of trouble. 5 years left for him in the joint now. Been there for 15. Man, that must be rough for you. Oh, we're doing just fine without him. Aren't we, Nate? Mama takes good care of us. Mama sure does. Basszus, nagyon szó ez a játék, kurva élet. Most nézem, gyerekek, ugye már 50 percnél járok, akkor hamarosan végig lesz ennek a résznek. És még, basszus, és még nem is tudom, hogy hol vagyunk még attól a helytől. Basszus, akkor kurva sokat játszottam én ezzel a játékkal. Azt a mindenit. Nem rövid. És ugye most tényleg, most ugye tudom, hogy mit kell csinálni. Na nézzük csak. Tell me about Lily's art. It used to be about cheerful things, landscapes, animals, bright colors. But as she drifted further into depression, she started painting horrible things, death and decay. And the last few pieces look like something out of a nightmare. That's awful. Did Lily ever get any recognition for her art? Not really. Except from the guy I told you about who bought most of her paintings. Okay. Tell me about this art collector person. Rich, fancy looking, in his 50s or thereabouts. I'd say he'd be around 70 now if he's still alive. He knocked on that door one day with a wad of cash in his hand. $5,000. He wanted everything that Lily so much as touched with a brush. Huh. Did he say why? Nope, but I got the feeling that most of that dough was paid so he could avoid any questions. I took the money. I still had Nathan to support. Did the stranger give you his name? No. His face was far from forgettable, though. Big nose, bright blue eyes, looked black Irish. He had a thick black mane turning gray, no beard. All right, Sue. Thanks. Mit lehet az, hogy fekete ír? Érdekes. Ez valami olyan dolog, amit még nem hallottam, hogy fekete ír. Tehát nem színes bőrű volt, fekete ír. Black. Ugye Black Irish mondott. Jó, ja, nem csukhatjuk be, vártok, bocs, mert hogyha becsukjuk, akkor ugye végeztünk a párbeszéddel, hanem ezeket is megmutatom neki. Just ask her about her daughter directly. Okay. Do you know what this key opens? Well, that's a bit of a weird question, ain't it? But no. I'd rather just ask her about her daughter directly. Hey, Sue, do you recognize any of these men? Well, there's Joseph Rain. Always so handsome. I had such a crush on him back in the day. And... no way. That's him. The man who bought the paintings. He's much younger here, but there's no mistaking that hair and nose. Are you sure? I'm positive, little cat. That's the guy who walked into this cabin with $5,000 in cash. That's very helpful, Sue. Thanks. Ugh. Another question for the elusive Mr. Wade. Most úgy eltűnt? Aha, ugye azt megfejtettük. Jó. A fénykép, ezt a túl lesz valamit. Oké. Jó, végig megyünk rajta, mondom, de ezeknek semmi értelme nincs. Igen. Igen. Oké. Na ez, esetleg? What do you think about this church? It's a good church. I go there from time to time. I bring Nate, too, and that boy needs the fear of God put into him. Okay. It was fun the last time, but no reason to... Okay. I was pretty tempted. Jó. Ez felesleges volt. Jó, akkor egyelőre... I think I'm gonna head off now. Itt most nincs. Sure thing, little cat. Come back anytime. Semmi. It's getting late. I should head back to the city. Gyerekek! Wow! Jó. Oha. Hát ezt el is felejtettem, hogy ez így lett megoldva. Igen, teljesen máshogy játszottam, amikor próbálkoztam a játékkal a XP-s gépen. I was wondering when you'd show up. How did it go? Long story.
I found out about some stuff that happened when I was a kid. Basszus, itt jó lenne gyorsan haladni. Wow, what a mystery. So what's the plan now? Középső. I don't know yet, but I'll figure something out. What about this Charles Wade? You still haven't talked to him? And that strange bright picture you showed me? Those tapes? Listen, I know this guy. Eileen, relax. We can talk about it tomorrow, okay? Oh, it's way too late now. No, I couldn't possibly sleep now. I'm way too excited. És ugye valami ilyesmi eseménynek kellett volna bekövetkezni, amikor mondtam, hogy nem jött be semmi, nem haladtam tovább a játékkal. Szerintem valakinél nem voltam, nem beszéltem, nem mutattam meg neki, csak ezt tudom elképzelni. Guess what? I got an idea. Please tell me De nem ez volt you az, taking a sabbatical. ezután bőven még Haha, so you found all this evidence, right? Pictures, tapes, and stuff? I guess. Why? Well, as you know, I have a computer. And I know this hacker guy, Na itt lesz az, Dave, amit nagyon imádtam. Oh, never mind. I'll just write you a note. You go back to sleep. Seriously, Eileen, sometimes I just marvel at how your brain works. I know, right? És itt meg is akadtam, illetve itt volt egy olyan rész, aminek utána néztem. Tehát itt jó sokat szaroztam a játékkal. Ez mi lehet? Are you sure you want to do this, Catherine? You still have time. If you think there's any chance you would change your mind. Iskola lehet? I'm sure, doctor. Vagy nem, bocsánat. Valami klinika, kórház. Please, don't tell my mom. I'm sorry, but we have to do that. It's the De law. hogy ez mi? Ez mi a gyereke volt? Most kapcsolom össze, ez mikor lehetett? Ez régen lehetett, akit a temetőben láttunk, fiút. Az lehetne például az... Várjatok, de nem, itt most arról van szó, hogy mintha el akarná vetetni. Jó, ezt nem gondoltam ám végig, várjatok? Anyának semmi köze hozzá, az én döntésem. Nézzük ezt meg. It's none of her business. It's my choice to make. Mi a büdös? I have enough shit going on with her already. This would just add fuel to the fire. Vegyek ki belőle. I'm afraid there's nothing I can do. Ez akár lehet gyerekre is utalás. De lehet bármi másra is. Right this way. Nem tudom mire. Nem tudom mire. I hate that dream. Második nap. Utána ezt az álmot. De lehet, hogy csak álom volt? Na hát nem tudom, basszus. Most kapcsoltam össze, hogy azzal a gyerekkel a temetőben. I guess Eileen went to class. I probably should too. A kurva élet. Ne. Jó, igen, vicces volt. Oké, na srácok, tudjátok mit fogunk csinálni? Csak úgy viccből. Csak úgy viccből. Felhívjuk a kollégiumi Not that I szobát. don't love the sound of my own voice, but... Jó. Ja. Ez csak kötelező jelleggel megnéztük. Oké. Ott van. Ott. Na. Megjegyzés ez. Hi, Kat. Feel free to use my computer while I'm away. My password is AngelLove, without the quotes. If you call my friend Dave at 555-2492, he can set you up with some software. Ez picit hosszabb lesz ez a videó, igyekszem valameddig ezzel eljutni, jó? Ezt oldjuk meg itt a videó végén. Itt nagyon sok feladatunk van. Nagyon jó. Shit, looks like she forgot to write down the username. Elfelejtett leírni a felhasználó nevet. I think it's just some combination Igen, of her first and last name. picit itt akadtam el, de semmi gond. Dave Hacker, megvan nekünk egy telefonszámunk. Itt még volt valami? Ez ugye semmi, ezt elolvastuk. Akkor várjatok, hagyj gondolkodjam. Ugye van itt egy nyomtatónk, van ugye egy szkennenünk, meg van a számítógépünk. Na, akkor először a telefon. Tehát itt egy picit elakadtam, nagyon sokat kellett itt próbálkoznom, meg gondolkodnom, de itt van egy olyan rész a szerkesztésnél, ahol utána is kellett néznem, hogy pontosan mit kell csinálni. Felvesz telefon. Jó, és akkor a hackert fölhívjuk.
És itt most kihagyom a próbálkozásokat. Hey, I'm Kathy. Eileen said to call you about some software. Ellie who? Eileen. Red hair, glasses, speaks so fast her gums ache. Oh, right. I thought her name was Errol. Figured it was kind of a weird name for a girl. Nagyon jó. You must have a hearing Csóka disorder. is. You must have a thinking disorder. Burn. Wow, just wow. So, the software? Érdekes figura yeah. is. No, can't. Not really. I knew she was full of shit. Nah, I mean, sure, I used to be able to get pirated software, but not anymore. There was this misunderstanding and my network privileges were revoked. Me and Clyde, the campus IT guy, don't really see eye to eye. We used to play bocce together, and let's just say he is one sore loser. Hú, basszus, lehet, hogy majd utána is kell néznem megint, mert elfelejtettem, hogy kell majd szerkeszteni a szöveget. Na majd meglátjátok, miről beszélek. Na várjatok! Can't you just patch things up with the guy? No way! He's such an ass! He even thinks TNG is better than the original Star Trek He utalás. thinks the what is better than the what? Ez nagyon I know, jó. right? Can you believe that guy? Amúgy szerintem a TNG jobb a Original Series-nél, de ugye én csak ezért mondom, mert a Original Series az nagyon régi, az 60-as évek végén készült, régi rendezés, régi jelentek, kamerakezelés, stb. Ó, basszus gyerekek. A TNG az meg egy újabb, az 80-as évek végén rémlik nekem. Persze én sokkal később láttam, ugye itt amikor Magyarországra bejött, és igen, tehát, hogy még az sem annyira friss rendezés, már most, a mai szemmel nézve, de mégiscsak jobb. Emészhetőbb, mint a Original Series. Na jól van. Can't you just hack your way back in Most somehow? csak úgy eszembe Isn't jutott. that what you do? És ugye kedvenc témám a Star Trek, Star Wars, bármi is. Don't you ever leave your room? Use a computer in the library or ezeket something. a Aren't they connected to the network? Filmeket, No, there are sorozatokat. cameras in there. Clyde is just waiting for me to make a move. Oké, tehát hackergedni fogunk. You call yourself a hacker? Just use your brain, for Christ's sake. Let's figure this out. Wow, you're so sassy, Nancy Drew. Well, okay, only an admin account can change the access port. The only way to even theoretically crack one would be if Clyde logged onto a machine to which we have unrestricted physical access. And... ooh, I got an idea. I'm not gonna like this. Well, what you could do is intentionally crash your PC. That sounds especially stupid. Well, not crash it, just crash it a little, then call Clyde. Clyde will come over to fix it. If you're lucky, then he'll log onto the network using his admin account. Afterwards, you can use some of my tools to find and crack the passwords locally. Worth a shot, I guess. Okay, you can come over and set it up. No way. I have severe IBS, it just wouldn't work. Ez nem tudom, mi ez az IBS, mit What the hell's jelent. that? Seriously, don't want Leírhatjuk mondjuk a keresőben, hát ha lesz rá találat. It's not rocket science. You do what I ask, and I'll get you some juicy software. Quid pro quo, Clarice. Whatever, weirdo. We'll see. Oké, megvan. megvan. IBS, vagyis az irritábilis bélszindróma. Mennyire veszélyes. Oké, megvan, srácok. Nem hallottam még róla. Oké, várjatok a telefon, és akkor, ha minden igaz... Aha, jó, igen, ha minden igaz, akkor... A thick white envelope. Oké. Kombinál, kinyit. There was a floppy disk in there with a note taped to the back. 1. Boot your computer using the blue floppy. 2. Use the corrupt MBR utility to crash the file system of the computer. Igen. Take the floppy out and reboot. Kaptunk egy bootlemezt. 3. Call Clyde at 555-8181. Így van, megkaptuk a... Tell him your computer crashed and IT-snek a give him the error telefonszámát. code on the screen. He'll come over and have a look. It shouldn't take too long for him to fix. 4. Now comes the crucial part. You need to somehow make him log on with his Ezzel admin volt account. problémám, de... 5. Reboot and retrieve the admin credentials using the blue floppy. 6.
Reboot and log on using Clyde's admin account. És megmondom, hogy mi volt 7. a Look for some probléma. kind of tool to remotely open my Ethernet A port. B-kollégium Dorm 8-as B, szoba, room 8. azt írtam. That's it. And remember, if you mess up somewhere, just call Clyde, and he'll have to take care of it. It's his job, after all. Oké. Megkaptuk az informatikának a telefonszámát. No és az a baj, hogy ugye tudjuk Eileen-nek ugye a jelszavát, de a felhasználó nevét nem. Na most én gondoltam, hogy annyi a dolgunk, hogy idejövünk a bőrönthöz. Eileen's girly suitcase. És There's a sticker ugye on it with her tudjuk full a name. teljes Eileen nevét. Mildred Summers. Igen ám, de nem jó. Tehát nem volt jó egyik se. Na és itt a sok próbálkozás után végre idejöttem a kurva telefonhoz. És fölhívtam az informatikát. IT, this is Clyde speaking. How can I help you? És itt van egy ilyen beszélgetési lehetőség. I, kind of forgot my username. Well, it's real easy. It's the first letter of your first name followed by your last name. So Jane Doe would be J-Doe. Alright, sounds easy enough. Jó. Ennyi. Never mind. Letesszük. Suit yourself. És hogy könnyebb legyen, ezért... Jó, oké, eszembe jutott, J. Summers. Tehát idejövünk. A könnyebbség kedvéért először bejelentkezek. Igen, tehát J. Summers... Ja nem, de hogy J. Summers, miért J. Summers? Eileen, ugye? Tehát E. Summers. Hülye. Jó, figyeljetek, szóljatok rám. Oké, és akkor a jelszó az Angel Love. Nem ütöttem Space-t, ugye? Kurva élet. Várjatok, valamit rosszul csinálok. Angel... Lehet, hogy ütöttem véletlenül Space-t. Love. De ne kérdezzétek meg megint, hogy miért. Ez az. Tehát E. Summers, és benne vagyunk akkor a gépbe. Oké, kiléphetünk belőle. De ez kelleni fog. Oké, és akkor... a boot floppy. Kombináljuk a számítógéppel. Bebootolunk a floppyról. És az MBR-t tönkretesszük. Tehát elindítjuk ezt az MBR hóhér nevezetű programot. Az MBR, gyerekek, ezt mondtam, hogy én számítógépes vagyok. Master Boot Record nek a rövidítése. Tehát nem fogunk tudni a Winchesterről bebootolni. Vagy nem tud bebootolni majd a gép a Winchesterről. Tehát a Winchesternek a Master Boot rekordját tesszük tönkre. Indító rekord sérült, kilépés és leállítás. És... Alright, time for some expert help. Így van. Ki is vettük a lemezt. Fölhívjuk a IT-st. És megkérjük, hogy jöjjön át. Ja igen, és itt megint volt egy pici dolog, amit nem tudtam. Nem itt. Majd később. IT, this is Clyde speaking. How can I help you? A hibás Hi, I need you számítógép. to come and fix my roommate's computer. What seems to be the problem? It won't start up. There's some kind of system failure with an error code on the screen. Probably a hard drive failure. Ezeket gyorsan megcsináljuk, jó? Dorm fiúk? A, room 5. I'll be there in a A few videó minutes. végén. Thanks. Oké. Hey, Clyde from IT. Hi, come in. Tipikus IT-s kinézet. Vastag szemüveg, keret, szódás üveg. I have no idea. It was like this when I started it up this morning. Okay. Let's have a look. And presto, good as new.
That's perfect. Could you try logging on real quick just to make sure it works? You go ahead. I'll wait. Igen, és na és itt van ez a rész, tehát hogy ezért írtam be előre. Én azt hittem, hogy ugye azt írja, hogy 4 sikertelen bejelentkezés kísérlet után. És én mindig a felhasználó nevet módosítottam, de nem, hanem visszatörlünk innen a jelszóból egyet, tehát direkt rossz jelszót írunk be. Ugye a bejelentkezésnél tök mindegy, hogy a jelszó a hibás vagy a felhasználó név, de ebben az esetben a jelszónak kell hibásnak lennie. Így van. Megint valamit visszatörlünk. Oké. Ennyi. Jó. Tehát ez volt, hogy a jelszót hiába módosítottam, az nem volt jó. For crying out loud. Let me try to log in De with my erre account. rá lehetett utána jönni. Okay, everything seems to be in order. I've unlocked your account. Please, try not to break anything else. Amúgy ilyenkor újra indul az egész, be kell rakni a bootlemezt, és akkor ezen a procedúrán végig menni. Oké, első fázis befejezve, és akkor floppy lemez, kombinál. Nagyon jó a 95-ös. Hát akkor a Windows 95 már kijött. Nem tudom pontosan persze, hogy hónapról, hogy itt már esetleg lehetett-e használni 95-öt. Illetve hát valószínűleg nem is Windows-os gépe van. Tehát ennyi. Most ezen hülyeség gondolkodni. Na itt van. Admin jelszó kivonása. Admin és gadget. A gadget az műtyűröket jelent, ha jól emlékszem. Admin és gadget. Kilépés, leállítás. Oké, vissza. Admin és gadget. Gadget. Mi az anyád? Admin? Jó, valami, megint rosszul írtam be. Na itt vagyok, most szép lassan beírom, mert ezt írtam be. Tehát God get. Kurva élet. Jó, vágás lett. Basszus, nem hiszem el. Tök egyszerű, újra bebutoltattam a gépet, kivontam megint a felhasználót, leellenőriztem, hogy biztos, hogy jó. Szerintem kapkodva írtam be a jelszót. Csak ez lehet. Oké, na várjatok. Hálózati beállítások, és akkor B kollégium, 8-as? 8-as. Oké, és akkor be. Alright, that should do it. Amúgy akár például ez lehet egy Mac-es számítógép is. Oké. Sejtjük a hackert. Yeah. Okay. Guess what? You got it? Hang on. Oh man, I could kiss you! Figuratively, that is. I am so gonna get back at Clyde now. What are those admin credentials, by the way? Not telling, buddy. Saving those for a rainy day. Huh. I suppose this nice floppy I prepared for you stays in my room then. Sure, then I'll just have to log back on and click that pretty little lock icon again. Kurva jó. Now this is just emotional blackmail. Quid pro quo, Kis Dave. rohadék. Azt hiszi, hogy át tud minket vágni. God damn, you're like a she-Clyde. A Clydeette. Huh, that is the worst Angol insult szó I've vicc. ever heard. Later, Dave. Oké, ja és akkor igen. Várjatok, akkor még akkor annyit csináljunk meg, hogy semmi értelme nincs. Csak hogy csak lássátok. Meg amúgy is ezt végigpróbáltam. De soha nem tudhatom, hogy So, I hear you and Dave had some kind of fight? hogy jutunk bármilyen infóhoz. Így van? Csak Never ennyi. mind. Suit yourself. De ezt megpróbáltam. Oké, rendi check.
Megkaptuk a szoftvereket a I'll just get rid of hackerünkből. these notes now. I don't need them anymore. Oké. De ez megmaradt. Illetve, és nagyon fontos, hogy megmaradt a boot flopping. Kinyit. There was a floppy disk inside. Így van. Itt van a tools. Feliratú floppy. Oda megyünk a géphez. És akkor ezt... várjatok. Oké, várjatok, bocs, kilépek. Tudom már. Ezt a túl exponált képet előkészítem a szkennerbe. Oké, na most. De ugye eszembe jutott. Maradhatunk nyugodtan az adminnal. Amikor játszottam a XP-s gépen, akkor visszaállítottam a Eileennek a felhasználó nevét, hogy nehogy föltűnjön neki, hogy mire használtuk a számítógépét, de felesleges volt. Oké. Hülye állat. Bassza meg. A gyerekek, kapkodok, bocs. Igen, most már 1 óra 17-nél járunk. És már kapkodok, igen, szeretnék haladni a játékkal. Oké, szoftver telepítve, és akkor szkenner. Megvan. Világos képpont BMP. A képelezőre ráhúzzuk. Na és akkor itt van, és ez tökre tetszett, hogy van egy túl exponált képünk, és ugye itt a szoftverebe igazából ugye elég sok ilyen rajzprogram van, ott ugye lehet állítani ezeket a csúszkákat. Mindegyik csúszkánál a legoptimálisabb beállítást találjuk el. Kicsit vissza, így. Sok, így. Ez teljesen lent. What the hell is Ez that? az. Ball lightning? És akkor itt ő maga I'll print abba the whole picture hagyta. for now, but there's probably more to find. És ki is nyomtatja. És ami föltűnt, egyrésztről, hogy itt vannak dolgok, és van az, hogy képelemzése. Tehát itt van, hogy szűkítse le a keresési területet. Na most van itt nekünk egy ilyen érdekesség, hogy van ott egy, várjátok, nem találom. Unusual flower over there, akkor nem tudom miért, never picit... seen anything like it. Maybe worth printing? Oké, aktuális kép nyomtatása. Tehát ez nekem így tökre tetszett. Kicsit itt is számítógépezhetek, értitek? Oké, és akkor... erről... Egy fél, de egyenlő oldalú háromszöget That alkotnak. shape has to be significant somehow. Okay, I'm pretty sure that's all there is to find in this picture. De nem, ezt is nyomtassuk ki, aktuális kép nyomtatása. I don't want to print that part of the image. Jó, akkor nem, basszus. Nem is tudom, hogy a XP-s gépen már mit csináltam, lehet, hogy ott is megpróbáltam. Várj, még képelemzése. Így jön. I don't want to print that part of Jó, akkor basszus, akkor nem kell. És hogyha így nyomok rá? Nem, visszaugrik. Jó, akkor... Tehát, itt van valami? Nem találtunk mintát. Pedig ugye az még lehetne bármi is. Láttok még itt valami gyanúsat? Lehet mozgatni amúgy a képet? Ja, meg nem. Aha, jó. Tök mindegy, hogy egér, ott van még. Az mit van, franc? Képelemzésre? Nem találtunk mintát? Jobban? Nem találtunk mintát. Tehát kétféle nagyításunk van, a harmadik kattintás meg visszazoomol. Esetleg az? Nem. Nem.
Ugye ezeket azért csinálom meg, srácok, mert mondom, az a sejtésem, hogy azért nem jutottam tovább a játékban, mert valamit nem csináltam meg. Ezért próbálkozok itt most nagyon sokat. Hát de más ötletem nincsen. Oké, akkor vissza. Ki kell lépnünk a számítógépből. És... van itt nekünk... egy... várjátok, azt hogy tudom? Kombinál... távolítsd el a szallagot, igen. És... itt van nekünk egy ilyen megoldásunk, amire rá lehet jönni, hogy üzenet rögzítő, kombinál és szkenner. Azért mondtam, hogy elég érdekes a szkenner, mert ilyen hangmintát is betünk akkor vele szkennelni. Amúgy ez máshogy működne. Berakta? Remélem berakta. Vissza a számítógépbe. Na és itt kíváncsi leszek, hogy eszembe fog-e jutni. Hogy mit kell csinálni pontosan. És ennek néztem utána. Mert nem jöttem rá. Tudtam én, hogy mit kell csinálni, csak nem találtam el valamiért a helyes sorrendet, mert buta vagyok hozzá. Oké, szkenner. Itt van. Üzi rögzítő. Ugye emlékeztek rá, hogy Joseph mikor fölhívott minket, az angolul volt. Na most, és mondtam, hogy az nem véletlen. Oké, tehát hogy nem volt lemagyarítva. Hangkovács. Okay, Erica Wade. Let's see if we can't motivate you to hear me out. Aha, na hát itt is. Megkapjuk azért a segítségeket. 5 különböző hangot találtam szakaszokra bontva. Jó, mindegyiket lejátsszuk. És ugye láthatjátok azt például, hogy ahogy most én elkezdem lejátszani, és megjelenik itt fönt a magyarítás, hogy ez itt egy picit más a sorrend. Tehát gondolom lehet, hogy ezért kellett így azt a részt, a szerkesztendő részt nem lemagyarosítani. You've reached the Rain residence. Tehát a Rain rezidenciát hívtam. Leave a message after the beep. Tehát gondolom ez volt a gondjuk nekik. Oké, tovább. És itt van az a szöveg, amit angolul meg lehet szerkeszteni, de hogyha ez magyarul jelenik meg, akkor egyszerűen nem sikerült. Meg gondolom azt figyeli a játék, hogy ugye milyen sorrendben vannak a szavak, és ha te azt hiába rakod össze magyarul azt a szót, a sorrend teljesen más. Na mindegy, valami ilyesmi lehet. Na nézzük csak. Hello, Joseph, Mrs. Rain. It's me. Ebből a szövegből kell összeállítanunk egy olyan üzenetet, amivel Erikánál el tudjuk érni azt, hogy beszéljen velünk. I was thinking maybe you'd like to come and visit. Illetve egészen pontosan, hogy visszahívjon minket. Maybe she wants to see the baby. Well, anyways. Nagyon jó, ezt jó, hogy kitalálták amúgy. Az más dolog, hogy én nem tőttem rá, meg nem tudtam vele mit csinálni. Hoppá, Rézimi! What the hell? Na itt fölvontam a szemöldökömet. Azért mondom, hogy tök jó dolgot, tehát megleptek a játékkal. Megleptek a játékkal. Tehát itt már, és majd a későbbiek föl már még jönnek majd a dolgok. Ez a zörej volt. Tök jó. Ezt is megnézzük és lejátszom, de ez már a szerkesztés szempontjából lényegtelen. You people make me sick. We're never coming back. Ez volt a Ketinek ugye az anyag, valószínűleg. Jó. Na és akkor srácok, menjünk vissza ide. Hello, Joseph. Így van. És akkor itt kell összeállítanunk azt az üzenetet, amivel mondom el tudjuk érni azt, hogy Erika foglalkozzon velünk. Listen, I was thinking maybe you'd like to come and visit. And what about your little Kathy? Maybe she wants to see the baby. Well, anyways,
Hope to see you soon. All the best. Bye. A segítségünk az itt van. I should probably greet my intended recipient így first. van. De ugye úgy kell üdvözölni, hogy... hello. Várjatok, nézzük meg, hogy már elfogadja. Oké, elfogadta. Jó. Nem kell teljesen helyesen beírni, csak úgy nagyjából sejtetni kell a játékkal, hogy mit akarunk. Oké, szuper, hú gyerekek. Utána kellett néznem megint, mert nem ment. Ez pontosan, értitek, én máshogy fogalmaztam volna. De jó így, igen. És ugye, hát durván fordítva, adj meg neki minden segítséget, vagy hát amit szeretne. Oké, és meg is van. És akkor kilépés, és ennyi. Ugye más dolgom itt nincsen, ha gondolkodjam egy picit. A képet kinyomtattuk, a kazettát átkonvertáltuk, jó. Akkor semmi, akkor végeztünk. Üzenetrögzítő. Azt mondjam, hogy kombináljuk. Berakjuk a diktafonba. Innen már megy. Ez már nem gond. És akkor teló. Védrezidencia. És itt tök egyszerű. Lejátszuk a szalagot, amit megszerkesztettünk. De mondom, a szerkesztés az nem ment. Szerintem még lehet, hogy magyarul sem ment volna. Franc se tudja. Hello, Erica. It's your father. Call Kathy Rain and give her what she wants. Én vagyok az apád. Bye. Jól van. Ja, és egyből fel is hívjuk. Szuper. Megadjuk az elérhetőséget. Hi, Erica. This is Kathy Rain. I spoke to your father. He asked me to get in touch with you and said he would call ahead. You can reach me at 555-8352. Bye. Your move, Erica. Oké. Oké, és senkit nem kell fölhívnunk szerintem. Ennyi. Aha, jó, tovább is megy a játék. Így van, srácok. Oh, hello there, Fú, basszus. Hi yourself, Agatha. What? How'd you... Oh, never mind. I know your social Ő is security tudja a mi number too. középső nevünket. Oh, God. Soon you'll start stealing my clothes and then walk around and then pretending to be me. Who says I haven't done that already? Ha. Okay, I admit that's pretty funny. So anyway, how did things go with Dave? Pretty good. I had to sabotage your computer. You had to what? Oh, chill outie. It was just a tiny Na igen, és akkor látjátok, de ezt úgy is elmondja neki. To come by so I could steal his password. Clyde? But he's so nice. Why'd you want to steal his password? It's a long story. And then I used Mr. Wade's synthesized voice to craft this fake message, which I left on her answering machine. Now that's some out-of-the-box thinking. Yep, just might be silly enough to work. Yeah. Anyhow, feel free to keep using my computer. I need to do some homework anyway. Sounds good. I'm sure I found everything in the picture of those lights, but I have a nagging feeling that they're connected to something I found yesterday. Azon gondolkodom, hogy mondta, hogy használjuk a számítógépet, szerintem nem kell már használnunk. Mindent megcsináltunk rajta. Viszont ezt a kinyomtatott... Ez melyik volt? A hülye. Jó, vegyük föl. I'll just get rid of the original picture now, since I have the restored version anyway. Igen. Strange. Now that I look at them, the lights remind me of something I picked up yesterday. Kinyomtattunk egy képet. Jó, nézzük meg, van itt még valami? Nincs. A szkennerben sincs.
akkor itt van nekünk... nem, ez kell. It's a bright red flower of some kind. Szerintem itt lesz vége. Could be a long shot, but I've never seen a flower like that. Maybe finding out more about where it grows could narrow down where the picture was taken. Ó, eszembe jutott, tehát úgyis itt vagyunk, és Eileen-nel fogunk beszélni. Kombinál, nem kell kombinálni. A printed picture of the strange smoky lights. It appears to have been taken somewhere in Conwell Woods. Okay. Now that I look at them, they remind me of something I picked up Hány óra yesterday. van? Ó, basszus, jó, abba kell hagynom. Oké, és akkor kombinálás, elgondolkodás. Oké, jó fiú, itt lesz vége, jó? Még ugye azt a pár perces bénáskodást ki is vágom, még akkor is, bár itt vagyunk már, hogy másfél óra. Oké, mentés. Ó, basszus, ne ezt nézzétek meg, gyerekek. Kurva élet. Hármat szoktam hagyni autómentésből. Tehát a legfrissebbeket meghagyom. Igen, és akkor csinálunk egy Z2-t, jó? Z2. Mentés. Mindjárt le is ellenőrizzük. Ott van. Jó. Jól van, fiúk. Innen fogjuk folytatni. Beszélünk el innen. És ha jól emlékszem, akkor kapunk is tőle új helyszínt. Ha jól emlékszem, de aztán ki tudja. De ha nem, akkor visszamegyünk és beszélgetünk mindenkivel. Megmutatjuk a szerzett bizonyíték, vagyis hát ilyen nem bizonyítékokat, hanem fényképeket, infókat, és ennyi. De már most így hirtelen elfelejtettem most, hogy itt Eileen-nel beszélgetve milyen infókat kapunk. Úgy emlékszem, hogy nála kapjuk meg az új helyszínt. Jó. Köszöntöm szépen a figyelmet, jók legyetek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!